Jó estét kívánok, köszöntöm nézőinket! Önök a Domo Televízió híradóját látják szeptember 10-én. Már az új vizes blokkot használják a gyerekek. 2,2 millió forintot fordított az önkormányzat az intézményre. Felmérték a szőlőhegyi védett épületeket, kiadvány készül a városrészről. Egy önzetlen gróf hagyatéka a nemzetnek, lengyelnek adományozták a kiállítási anyagot. A Farkas Attila tanúszodában a nyári szünet ideje alatt sem állt meg az élet. Felújították az öltözőket, a mosdókat és a szauna pihenőt is. Szabó Lóránt polgármester emellett bejelentette, Dombóvár felkerült a térképre, lesz új úszodája a városnak. A nyári szünetről visszatérve felújított öltözők és szinte teljesen új élelmhelyiségek várják az úsznivágyókat a Farkas Attila tanúszodában. Új hidegburkolat, WC-csésze, mosdókagyló és szaniterek lettek. Továbbá a medencetérben kicserélték a padozatot és megújult a szauna pihenő is. Azonban ez nem minden. Az öltöző bútorok és a rajtkövek cseréje is hamarosan megtörténik. Tudtuk meg Szabó Lóránt polgármestertől. Nagyon komoly fejlesztéseket hajtottunk végre. Köszönhető annak, hogy a Magyar Úszó Szövetségtől több mint 10 millió forintos támogatást kaptunk a két úszóegyesületek a segítségével. Ezek közül a DUE Egyesület jóval nagyobb részben segített hozzá a támogatáshoz, mint egy 10 millió forint az ő segítségükkel, az ő közbenjárásukkal érkezett. A dombóváriak közösen érték el a célt, fogalmazott a városvezető, amikor bejelentette. Dombóvár felkerült a térképre. Megvalósul a hőn áhított 6-sávos, 25 méteres úszoda, melyhez Kistalmedence is kapcsolódik majd. Nemrég egyeztettem, tárgyaltam Vladár Sándor elnök úrral, és ő is arról biztosított bennünket, hogy úgy néz ki jó eséllyel Dombóvár az első ütembe fog bekerülni. A szeptember végi képviselőtestületi ülésen napirendként szerepel, hogy Dombóvár város önkormányzata az úszoda területét ingyen és térítésmentesen természetesen egy új állami szerepvállalással készülő úszodának a rendelkezésére bocsátja. A város önkormányzata tehát mindent megtesz annak érdekében, hogy új úszoda épülhessen Dombóváron. A Zöldliget óvodát szeptember 3-án Szabó Lóránt polgármester és az 5-ös számú választókerület önkormányzati képviselője Tigelman Péter azért kereste fel, hogy megnézze a gyermekintézmény nemrégiben felújított vizes blokkját. A 41 éve üzemelő épület 4 illemhelye közül 2017-ben 2-t, tavaly és idén nyáron pedig egyet-egyet modernizáltatott az önkormányzat. Nagy örömömre szolgál, hogy 2019-ben végre sikerült átadnunk a negyedik vizes blokját is a Zöldliget óvodának. Ez sajnos csak harmadszorra sikerült, de igazából az önkormányzat így tudta kigazdálkodni a felújításhoz szükséges összegeket. Ami még érdekesség, vagy ami még fontos elmondani, hogy gyakorlatilag itt a vizes blokkokban ezen a részen felújítás az óvoda létrehozása óta nem történt, így néhány vascsövet is ki kellett cserélni, illetve ez esetben a negyedik vizes blokknál volt egy olyan problémánk is, hogy az álmegyezet leszakadt a tetőszigetelés hibái miatt, de nyilván vagy pótmunkába ez a feladat is el lett végezve. A helyiségek új csempéjének és padlólapjainak a kiválasztásában az óvodapedagógusokat is bevonta a kivitelező. A kivitelezőnk Keppel Balázs egyéni vállalkozó volt. Itt is szeretnénk neki megköszönni azt a sok plusz munkát, amit a szerződésen felül biztosított az óvoda mosdójának a felújítása során. Itt a dekorációs termékektől kezdve maga beépített anyagoknak a minősége, illetve ennek a mennyiségében is igazándiból plusz munkát hozzátett ahhoz, amivel a szerződésben kötötte, úgyhogy szeretnénk neki megköszönni a kivitelezést. A beruházás 2,2 millió forintjába került a város önkormányzatának. Vajdics Hajnalka tagóvoda vezető a látogatás során arról beszélt, hogy reményei szerint az év végéig még új burkolatot kap a közel 140 négyzetméter alapterületű folyosó is. Idén 6 helyileg védett épületet újíthatnak fel tulajdonosaik a város önkormányzatától elnyert pályázati támogatással.
A képviselőtestület hosszú ideje szorgalmazza azoknak az építészeti értékekkel bíró ingatlanoknak a rendbetételét, melyek a lerobbant állapotuk miatt rontják a településképet. Az önkormányzat idén 2 millió forintos keretet bocsátott a pénzügyi és gazdasági bizottság rendelkezésére ahhoz, hogy az pályázatot írjon ki a helyileg védett épületek felújításához való hozzájárulás elnyerése érdekében. 6 ingatlan tulajdonos jelentkezett a felhívásra, javarészt ahhoz kértek segítséget, hogy az épületeik homlokzatát kijavítsák és lefessék, valamint a tönkrement utcafronti ablakokat és ajtókat újakra cseréljék. Az ezen munkákkal kapcsolatos költségek összegének maximum 50%-át kaphatták meg a kérelmezők, akik így összesen 1.996.204 forint visszanemtérítendő támogatásban részesültek. Ennek köszönhetően megszépül az Ady utca 34 szám alatti, a Rákóczi utca 43 szám alatti, a Vasútsor 12A1/1 szám alatti, a Szepesi utca 6 szám alatti, a Teleki utca 55 szám alatti és az Ady utca 28 szám alatti ingatlan. Azok tulajdonosai Mádli Istvánné, Jobbá Gyula és Mátra István az önkormányzati segítségről szóló oklevelet a képviselőtestület augusztus 29-i rendkívüli ülése előtt, míg a többiek dr. Halász József, Abosi László és dr. Nagy Miklós később vették át. A várost bejáró kerékpártúra szeptember elején a belváros célozta meg. A lakók itt is szép számmal kihasználták, hogy helybe jön a lakossági fórum. Szeptemberben is folytatódott a várost bejáró polgármesteri kerékpártúra. Ez alkalommal az 5-ös számú választókerületben járt a városvezetés. Szabó Loránd polgármester vezetésével Tigelman Péter és László György képviselők járták be a hivatal munkatársaival a belvárost. A csapat megfordult a Vörösmarty utcában, a Dőri Kúria környékén, a Platántéri játszótéren és a Kölcsei utca, Tótede utca sarkán is. A körzet képviselőjét, Tigelman Pétert arról kérdeztük, milyen problémákkal keresték fel őket a városlakók. Ami most leginkább felmerült, az például a Kinizsi utcában a járdáknak a rendbetétele, akkor a Bakadomb utca, a Damjanics utca, a Tököli utcán, őt nagyon sokan átmenő forgalomként, átmenő utcaként használják, oda szeretnénk, hogyha egy zsákutca tábla lenne kitéve, illetve nagyon sok panasz volt arra, hogy a Bartók Béla utcában túlságosan nagy a gépjármű forgalom, a tergépjármű forgalom, arra pedig egy szakértőket meg fogjuk kérdezni, hogy milyen tábla, milyen korlátozás bevezetése tűnik reálisnak. Emellett szóba került az utak és a járdák állapota is, és felmerült a zöld növényzet karbantartásának a kérdése is. Szeptember 7-én a lengyeli falunap program részeként nyitották meg a gróf nagyaponyi Aponyi Sándor munkásságának emlékét állító egy önzetlen gróf hagyatéka nemzetnek című kiállítást, melynek anyagát Dombóvárváros önkormányzata gyűjtötte és adományozta lengyel községnek. A dombóvári helytörténeti gyűjteményben volt látható az Egy önzetlen gróf hagyatéka a nemzetnek című kiállítás, mely gróf nagyaponyi Aponyi Sándor munkásságát hivatott bemutatni. A tárlat még áprilisban nyílt településünkön, melyet több mint 700-an tekintettek meg az elmúlt hónapokban. A megnyitón Szabó Loránd polgármester bejelentette, a város lengyel község önkormányzatának adományozza a kiállítási anyagot, melyet akkor az azóta elhunyt Lőrinc Andrea polgármester asszony fogadott. A 2018-ban alakult Kaposhegyhát Naturpark községei között kiemelkedő helyet foglal el, mint Dombóvár, mint lengyel. E két település szoros együttműködéséből született meg egy nemes kezdeményezés, melynek célja lakóhelyünk kulturális életének fellendítése és történelmi örökségünk, hagyományaink felélesztése, illetve ápolása. Szeptember 7-én a lengyeli falunap program részeként nyílt meg az állandó kiállítás a Lengyeli Néprajz és Óvoda Múzeumban. Dombóvár város önkormányzata ugye épp a Naturpark okán hozta létre ezt a kiállítást, és kezdett igazából az Aponyi Sándor hagyatékának ápolásába, és gyakorlatilag ezt a kiállítást Dombóváron valósítottuk meg ugye a dombóvári helytörténeti gyűjteménybe, de úgy éreztük, hogy ennek sokkal nagyobb, sokkal fontosabb helye, sokkal fontosabb szerepe lenne Lengyelen, ahol igazából ez a gróf birtokai voltak, és ahol igazából majdnem 100 évvel ezelőtt meghalt. A község nevében Antal János alpolgármester köszönte meg a felajánlást és a Földi István könyvtár és helytörténeti gyűjtemény dolgozóinak a közreműködést.
Szőlőhegy épített értékeit keresték augusztus utolsó hetében a Pécsi Tudományegyetem műszaki és informatikai karának B2 szakkollégiumának hallgatói. Még tavaly döntött úgy a képviselőtestület, hogy értékfelmérést végeznek Szőlőhegyen és aktualizálják a helyi védett épületek listáját. A felmérésekre a Natura 2000 program keretében idén augusztus utolsó hetében került sor. A vizsgálatokat a Pécsi Tudományegyetem műszaki és informatikai karának B2-es szakkollégiumának hallgatói végezték. A cél a szőlőhegyi városrész értékeinek megőrzése, tudtuk meg a város főépítészétől, aki egyben az egyetem műszaki és informatikai karának egyetemi docense is. A hallgatók feladata egy hét során azoknak az építészeti értéket képviselő épületek felmérése volt, amik hosszabb távon helyi védettségi értéket kaphatnak. A tanulók a munka során megvizsgálták az épületeket. Szempont volt az anyaghasználat, az épület díszítettsége és az, hogy ez milyen egyediséget hordoz magán. A helyszínen a diákok méretet vételeztek, kézirajzokat készítettek és fotókkal dokumentálták az épületeket. Fontos volt az egy hét első felében a teljes területet bejárták, és javaslatot kellett tenniük, hogy mik azok az épületek, amik bizonyos szempontokból népi építészeti elemeket tartalmaznak, és érdekesek lehetnek védelmi szempontok kapcsán, majd ezt követően ezek felmérése történt meg. A javaslatok alapján 6 olyan ingatlan van Szőlőhegyen, mely védett épületté is válhat. Az önkormányzat megbízásából a fiatalok jelenleg egy átfogó kiadványon dolgoznak. A tervek szerint a kötet 3 fejezetben, térképen, légifotókon és hangulatképeken keresztül mutatná be a zselici dombok alján elhelyezkedő szőlőhegyet. A helyi választási bizottság szeptember 2-án tartotta alakulóülését a Városházán. A tagok ekkor tették le esküjüket, majd megválasztották az elnököt, Illés Lászlónét és az elnök helyettest Kovácsné Lébényi Klárát. A helyi választási bizottság megbízott tagjai Kraus Péter a természetesen Dombóvár Közéleti Egyesület megbízásából és dr. Schmider Ibolya Mária a Fidesz-KDNP megbízásából is ezen a napon tette le esküjét. Ezután a bizottság megkezdte munkáját és nyilvántartásba vették a jelölteket. A helyi választási bizottság munkáját a város honlapján a www.dombovar.hu weboldalon követhetik nyomon. Megkezdődött a 2019-2020-as tanév, újraindult a bölcsöde, az óvodák kinyitották kapuikat és becsengettek az iskolákba is. Ezzel egyidejűleg megkezdődött, vagy inkább folytatódott a munka is, így szeptember 5-én megtartották az új tanév első intézményvezetői értekezletét. A dombóvári intézmények képviselői beszámoltak az elmúlt 2,5 hónap eseményeiről, az elvégzett karbantartási munkálatokról, kisebb-nagyobb felújításokról és az előttük álló hónapok programjairól. Az értekezleten jelen volt 2 új intézményvezető is. Inguláné Futó Orsolya, a József Attila Általános Iskola új igazgatója, és Földesi Nikoletta, a dombóvári Szivárvány óvoda vezetője és óvodapedagógusa. A 2 új vezetőt a közeljövőben közelebbről is bemutatjuk a Dombó TV híradójában. Újdombóvár egy rendkívül kritikus szakaszán segíti az egyik oldalról a másikra jutást, a frissen felfestett gyalogos átkelőhely. A József Attila Általános Iskola és a Gyermekvilág óvoda között húzódó 3. utca aszfaltozására kerültek fel a csíkok, még a 2019-2020-as tanév megkezdése előtt. Az önkormányzat ezzel kívánja még biztonságosabbá tenni az átkelést, amit a reggel és a délutáni csúcsforgalomban nagyon sokan használnak, szülők, nagyszülők és persze a gyerekek, akik zömében 3 éves kortól 14 éves korig járnak valamelyik intézet egyikébe. A városvezetés számára idős köszöntéssel indult a szeptember, hiszen egy dombóvári lakos betöltötte a 90., egy másik pedig a 95. életévét. Szeptember 2-án igazi ünnepi hangulat volt az Aranysziget idősek otthonában. A sok sürgés forgás oka, hogy az otthon egyik lakója, Szilvási Dezsőné, Edit néni, betöltötte 95. életévét. A néni már 16 éve az otthon lakója. Napjai mozgalmasan telnek. Szeretik itt, és ezt mi sem bizonyítja jobban, mint az, hogy egy családként ünnepelte őt az otthon egész része. Szabó Loránd polgármester és Szatmári Gyula képviselő virágcsokorral és emléklappal köszöntötte. A város másik oldalán egy friss 90-es, Kardos Mihály büszkén mutatta kézi munkáit.
A bácsi goblenezéssel üti el az idejét, több mint 80 darab munkája van már. Kardos Mihály sokak számára ismerős lehet, hiszen egész életét a kereskedelemben töltötte. Ő nyitott a Tüskében az első boltot, és az áruházban is sokat dolgozott, de elmondása szerint nincs olyan üzlet Dombóváron, ahol ne árult volna. Születésnapja alkalmából köszöntötte őt a város polgármestere és Stigelman Péter képviselő. Most pedig programajánlóval folytatjuk. Alföldi Róbert Jászai Mari díjas színművész rendező tart szeptember 11-én 19 órakor pódiumbeszélgetést a Tinódi Házban. Szeptember 13-án lesz a Tinódi Ház előtti tér avatása, amelyet a város Margaret Island koncerttel ünnepel. A zenekar 19 órakor lép színpadra. Másnap, szeptember 14-én hat várhat rád. A 32 kilométeres túra, amely élmény, tudást és szórakozást nyújt, 8 órakor indul Döbrökközről. A szervezők külön autóbuszjáratokat indítanak Dombóvárról. Sporthíreinkkel folytatjuk. A Tolna megyei első osztályú férfi labdarúgó bajnokság szeptember 7-i negyedik fordulójában a tabellán egy helyen előttünk álló Tolnai VFC együttesének otthonába látogatott a Dombóvári FC gárdája. Az utóbbi években a házigazdák mumusává váltak a látogatók azzal, hogy legutóbbi 5 meccsükből 3-szor győztek ellenük, 2-szer pedig döntetlenül végződött az összecsapásuk. Jól kezdték a dombováriak a mérkőzést, sorra vezették támadásaikat, ám gólt nem ők, hanem a tolnaiak szereztek a 10. percben. A vendégek első védelmi megingása után egy kontraakció végén Szili István találta rivális kapujába. A folytatásban is mezőny fölénben játszott a DFC legénysége, de a helyzeteiből egyet sem tudott értékesíteni az első félidő végéig, így a hazaiak 1-0-ás vezetésével vonultak a csapatok a szünetre az öltözőbe. A pihenő alatt Kardos Ernő nyugtatta a labdarúgóit és arra kérte őket, hogy továbbra is lelkesen küzdjenek. Ennek megfelelően elszántan vonultak a zöldjepre a labdarúgók, akik a fordulást követően rögtön nyomás alá helyezték ellenfeleiket. Próbálkozásaikat a 63. percben koronázta siker, akkor a karmesteri pálcát magához agadó Keceli Krisztián átlövésből egyenlített. Támadásban maradtak a látogatók, és érett az újabb találatuk, ám a vendéglátók magasabb osztályokat megjárt csatárai állandó veszélyt jelentettek a hátsó alakzatukra. A 71. percben újból vezetést szereztek a házigazdák, a javukra megítélt büntetőt Blatt Pál lőtte a hálóba. Hátrányba kerülve sem adták fel a mérkőzést a dombováriak, akik dinamikusan fociztak. A 85. percben Érett Attila bíró a Balogh Szabolcs ellen elkövetett szabálytalanságért 11-est ítélt a javukra, amit Keceli Krisztián maga biztosan értékesített. Az alázatból, akaratból és küzdeni tudásból jelesre vizsgázó fiatal DFC alakulat megérdemelten szerezte meg idegenben az egy pontot a 2-2-es eredménnyel. Komlói, alsómocsoládi, pécsi, pétfürdői, szegedi, budapesti, kaposvári, paksi, batéi, székesfehérvári és helyi bábú döntők részvételével szeptember 5-e és 8-a között 58. alkalommal rendezte meg az Ivanics Antal utcai csarnokban a kapospenti Teke kupát a Dombóvári Spartakusz Szövetkezeti Sportegyesület. Jót tett a nagy hagyományokkal rendelkező megmérettetésnek az, hogy a megszokottnál 2 héttel később szólították lőállásba a versenyzőket, akik a tavainál lényegesen többen voltak. Az ország minden részéből érkeztek tekések azért, hogy egymás között eldöntsék a helyezések sorsát. 22 gárda, 88 játékosa és közel 40 egyéni induló vetélkedett a 4 nap során. Az ország minden részéről jöttek, több olyan csapat is jött, aki egy magasabb szinten játszik, de egy csapatban csak egy szuperligás lehetett. És ezek az 500-os eredmények egy ilyen pályán 100 dobásra nagyon jók. Az egyéni és csapatverseny is teljes hazai sikert hozott. A férfiak 120 vegyes gulítása során a dombovári SSS-e versenyzője Tóth Norman ért el a legjobb eredményt 513 fával. Mögötte a kaposvári Récsei autóiskolát képviselő Nagy Gergő és a dombovári Főnix színeiben gurító Foki László végzett. A 80 vegyes dobást teljesítő hölgyeknél Veres Ildikó győzött 303 fa eldöntésével a paksi Herman Zoltánné és a helyi Ábrahám Béláni előtt. A csapatok mezőnyében a Baranyai György, Tóth Norman, Polecsák Brigitta, Illés József összeállítású dombóvári SSS-e alakulata diadalmaskodott.
A második helyet a kaposvári Récsei Autós Iskola együttese szerezte meg, harmadikként pedig a dombovári Főnix zárt. A legjobbaknak Vancsa József az 58. kaposmenti kupát rendező dombovári Spartakus Szövetkezeti Sportegyesület elnöke, és Kis Béla alpolgármester adta át a serlegeket, az érmeket, valamint az okleveleket. A legidősebb versenyző a 77 éves komlói Pankász István volt, a legfiatalabb pedig a 12 esztendő székesfehérvári Sziklási Szabolcs. Ők is díjazásba részesültek. Befejeződött a Tesco Global ZRT Önválaszt, mi segítünk közösségi programja, amelyben két dombóvári civil szervezet is részt vett. Az első helyezetnek járó 400 ezer forintos fődíjat a Jumpers Dombóvári Kötélugró Egyesület vehette át. Szeptember 5-én tartották a Tesco Global ZRT által indított, az Effektim Egyesület közreműködésével létrejött Önválaszt, mi segítünk elnevezésű közösségi program 6. fordulójának eredményhirdetését. Országszerte összesen 383 darab pályázat érkezett az áruházlánchoz. A verseny második fordulójába két dombóvári egyesület is bekerült. A vásárlók szavazata alapján mondhatni fej-fej mellett haladt a Dombóvári Chips civil szervezet és a Jumpers Dombóvári Kötélugró Sportegyesület. Parádi Sándor, a helyi áruház vezetője szerint nagy népszerűségnek örvendett mindkét pályázat és rekordszámú szavazat érkezett. Rendkívül szoros volt a küzdelem városunk két csapata között. 19.870 darab szavazattal végül a második lett a Dombó Chips civil szervezet. Az elsőnek járó 400 ezer forintos nyereményt pedig a Kötélugrók Sportegyesülete vehette át. Pályázatukra 20.644 darab szavazat érkezett. Tarsoly Tímeát, az egyesület vezetőjét kérdeztük a nyertes pályázatukról, ami az Ugorj az egészségedért nevet kapta. A programunk keretében szerettük volna, illetve szeretnénk megismertetni az ugrókötelezést a város lakóinak, Dombóvár lakóinak, illetve a környező településekről ide érkezőknek. Az egyik fő célunk, hogy az egészséges életmódra neveljük ezzel a sporttal a gyerekeket, a felnőtteket, mert ugye ez nem csak egy gyereksport, hanem felnőtt korban is lehet űzni. Az egyesület tagjai egy kis kötelezéssel ünnepelték meg a győzelmüket. A Dombóvári Városi Horgász Egyesület szeptember elején második alkalommal rendezte meg a kaposkupát, amelyen 15 helyi és szekszárdi pecás mérettette meg magát. Kutya meleg volt már reggel is, aztán délelőtt még tovább emelkedett a hőmérő higanyszála a Kapos folyópartján rendezett horgászversenyen. Mire megszólalt a 4 órás vetélkedő végét jelző dudaszó, addigra 36 Celsius fokos volt a hőség. 2013-ban is két évvel ezelőtt is tömeges halpusztulást észleltek a Kaposon, a Sobonyi megyeszékhely egy-egy üzeme által a vízbe bocsátott szennyező anyag következtében. De a folyó élővilága mindkétszer gyorsan regenerálódott, és abban ismét úszkálnak pontyok, süllők, harcsák, csukák, amúrok, keszekfélék, valamint egyéb védett kopoltyúsok. Azokból próbált minél többet kiemelni a partra az a 15 versenyző, aki benevezett a megmérettetésre. A tavalyi évhez képest azt tudom mondani, hogy a jelentkezők, illetve a résztvevők száma megduplázódott. A tavalyi évben összesen 7 résztvevővel számoltunk. Ez mondjuk betudható annak, hogy a verseny estén sajnos egy érkező hidegfront eléggé váratlanul ért minket, elmosta tavaly a verseny, de idén úgy néz ki, hogy az időjárás kegyes volt hozzánk. Én azt gondolom, vagy legalábbis azt szeretném gondolni, hogy nem csak ezért, hanem a horgászok és a folyónak a vonzása miatt van az, hogy megduplázódott. Ezúttal egyszerre egy botot, egy úszót és egy horgot használhattak a pecások. A beetetések után feszülten figyelte mindenki a jelzőket, melyek kapás esetén elmerültek. Azonban ezekből valószínűleg a 27 Celsius fokos víz miatt csak kevés akadt. Most a verseny igazán keszekfélékre, illetve a kárászfélékre lehetne horgászni. Most ebben a meleg vízben egyébként ez nagyon nehéz így, mert a Balaton 27-28 fokos, most a Kapos itt ezen a részen ugyanezt a hőfokot minimum elérte, és ilyenkor a halak azért annyira nem táplálkoznak. A déli mérlegeléskor kiderült aztán, hogy ki volt a legügyesebb és legszerencsésebb. A győzelmet a dombóvári Havasi Péter szerezte meg. A második és a harmadik egyes szekszárdi horgász lett, mégpedig Seres Marcell és Hajnovics Balázs. A díszes serlekeket a dobogon végzőknek a vetélkedőt rendező egyesület 3 vezetője, Bisoff Attila elnök, Gábor Zoltán elnök helyettes, valamint Majoros Árpád versenyfelelős adta át.
További híreinket a Dombó TV és a 7200 Facebook oldalán, valamint a www.dombomedia.hu oldalon tekinthetik meg. Most pedig nézzük még egyszer röviden híradónk tartalmát. Már az új vizes blokkot használják a gyerekek. 2,2 millió forintot fordított az önkormányzat az intézményre. Felmérték a szőlőhegyi védett épületeket, kiadvány készül a városrészről. Egy önzetlen gróf hagyatéka a nemzetnek, lengyelnek adományozták a kiállítási anyagot. Kedves nézőink, köszönöm figyelmüket, ennyi fért híradónk mai adásába. Várjuk Önöket legközelebb is. A viszontlátásra!